Hát így igazából rohadtul meg van sütve, meg rakod rá egy kis szószt, úgyhogy nagyon nem lehetett érezni, hogy ez egy undorító bogár. Kb. Olyan íze van, mint a, nem tudom, a sushinak az a hínár, amit bevonják, és azt meg is szokott lenni a sütni, nagyon íze van. Mert igazából nincs is íze. Remélem, ezzel nem fog megszúrni. Nem rossz. Egészségedre. Köszönöm szépen.